Képzeljünk magunk elé egy helyzetet, ami azt gondolom, hogy sokatoknak ismerős lesz. Gondoljatok egy óvodai csoportteremre, vagy egy iskolai osztályteremre, ahol most így az ősz közelettével a tanítónéni azt a rajzórai munkát javasolja, vagy kéri, hogy őszi tájat fessen mindenki. És mondjuk ez egy olyan 25 fős osztályterem, talán nem is olyan sok ez, bár lehet, hogy ritkán vannak már ilyen 25 fős osztályok, és ahogy körülnézünk az osztályba, vannak gyerekek, akik meghallva ezt a feladatot szépen elkezden előpakolni a rajzcucukat, a rajzlapot, megkeresik az ecsetet, mennek pohár vízért, amiben majd ki tudják mosni a festéket, és így tovább készülődnek. De hogyha kicsit úgy egyesével megnézzük a gyerekeket, akkor találunk közöttük olyanokat is, akiknek ez nem megy ennyire egyszerűen. Ott van például Zoli, nevezzük őt Zolinak, aki, amikor meghallja a tanítónéni felvetését, ötletét, feladatát, akkor abban a pillanatban felpattan, kivágja a rajzcuccát, már rohan is a poharával a vízért, lehet, hogy közben átesik néhány gyereken, aki készülődik, de már Zoli visszafelé tart, kezében a pohár vízzel, ami a nagy lendülettől persze fröcsög, van, akinek elázott így az uzsonnája, másnak a rajzlapja. Zoli megérkezik a padjához, már fest, színek fröcskölnek, úszik minden, és a tanítónéni hiába próbálja javasolni, hogy talán egy kicsit lassabban, nem kell ennyire sietni, válasszon másik színt is. Zoli pillanatokon belül már kész is van a rajzzal, és közli, hogy ő befejezte az órai feladatot, és a tanítónéni próbálja fölvetni, hogy talán még egy hegyet rárajzolni, vagy néhány lehullott levelet, de Zoli közli, hogy ő ezzel többet már nem akar foglalkozni, megfestette, amit a tanítónéni kért, nézze, milyen szép lett, ő már végzett, és az óra többi részében tényleg nem is ezzel foglalkozik tovább, hanem foglalkozik minden mással. A pattársa, meg a körülötte ülők, hát mérsékelt örömére, bár máskor nagy szórakozására.